Na sziasztok, én Matthew vagyok, és mint mindig az interneten, a Youtube-on kerestem szuper hihetetlen videókat, és igazából már nagyon sok mindenről beszéltem, voltak kihívások, musicalik, reakcióvideók, és ma egy prank videót találtam, ami egy remek mű igazából. Public favágó prank, ez a címe, magyar. És tényleg nagyon-nagyon megprankelték az embereket, tehát nagyon durva. Úgyhogy gondoltam, ezt most nézzük meg együtt. Úgyhogy üljetek le, nyugodjatok meg, szedjetek be valami gyógyszert, kötözzétek magatokat a széketekhez, hozzatok esetleg valami nasit magatokkal, és kezdjük is. Tudom, hogy még csak 5 másodperc megy ez a videó, de már is. Mi ez az intro? Kérlek. Tehát már lehet látni ebből, hogy ez egy fantasztikus videó lesz. Igazából szinte az összes ilyen videónál lehet látni, hogy már így az első másodpercében, hogy ez jó lesz. Úgyhogy most meg fogunk csinálni nektek egy favágós pranket, egy stélfűrésszel egybekötve, ami nem indul be. Most már működik. Mi leszünk a favágók. Ő lesz itt az operatőr kollégám, a Costa Jocó. Már látni lehet a bal oldal gyerek arc kifejezéséből, hogy ő nem akar igazán itt lenni. Na, gyerünk, mutassátok meg, mekkora prank lesz ez. Public favágó prank, nagyon durva. Jesszus. Ne. ez most komoly. Ez egy prank. Jézusom. Háj, itt van ez a fa! Ó, hát erre vártam egész életemben, erre a falra. Jaj, de kell lesz nekem, te! Ha meleg lesz otthon! Ó! Hát nagyon kell lesz, te! Hát ez így nem működik! Hát hogy vágjam ezt ki? Hát hogy-e? Jaj, ma! Így-e? Hát nem működik. Nem tudom, mi lehet a probléma. Nem működik. Jaj, ne. Igazából az egyetlen, akit megprankel, az ott mellette ülő bácsi vagy néni ott a bal oldalon, magányosan ül. Szinte még őt is a legkevésbé sem érdekli ez az egész. Úgyhogy csak magát égeti le, nincs értelme ennek a videónak. Berettyóújfaluban most éppenséggel interjú alá fogunk venni pár szemét, hogy nekik mi a kedvenc fájuk. Meginterjúvolunk valakit. Csapd ki a fűrészt! Elnézést! Jó napot! Interjút készítek önökkel, hogy mi a kedvenc fájuk. Mi a kedvenc fájuk? Tölgyfa, bükkfa, fenyőfa. Nincs kedvenc fájuk? Ne, Jézusom, ez fáj. Igazából látszik azok a két nénin, hogy nem akarják ezt az egészet, meg kínos nekik. Ne. Ez nagyon égő ez a videó. Sikerült! Hát ez akkora prank volt, Jézusom. Ez a világ legnagyobb prankja. Egyébként az a legrosszabb, hogy én érzem magam kínosan a videó miatt, és tudom, hogy mindenkinek más a humora, de szerintem nincs nagyon olyan ember, aki ezen nevetne. Ilyen természetvideós rész lesz. Bemutatom nektek ezt a fát, ez egy tölgyfa. Nagyon jó gombák nőnek rajta, éppenséggel egy kis hüvelygomba, kaneszengomba be lehet kenni az oldalát. Ez a fa évente nő 3,5 centit, illetve különböző környezeti hatások által lehet még növeszteni rajta.
Az a tűzeffekt. Jó, most igazából tudom, hogy ilyen hipokrata leszek, mert igazából én sem, nem tudok ilyen animációs videókat csinálni, de ez mi? Hogy legalább, hogyha nem tudsz jól csinálni, akkor ne rakd bele. Az a fakör nekem! Az a fakör nekem! Itt van-e? Hol van? Kivágjuk ezt, te! Hát ez a nagyon jó prank, nagyon megviccelte az embereket. Igazából az a legjobb, hogy igazából senki sem figyeli őt, úgyhogy nincs értelme ennek az egésznek, de attól még nagyon jó, nekem tetszik. Quality content. Jaj, szevasztok! Lenne egy kérdésem hozzátok. Hol találom itt a legnagyobb fát? Hol? Arra? De milyen fát keressek? Hogy néz az ki így végül is? Taj! Jaj, ti nem tudnátok segíteni, merre találom a legnagyobb fát? Ilyen vastagot keresek. A legnagyobb fát. Jaj, de tanástalan vagyok. Szegény. Igazából próbál ilyen humorzsák lenni, ilyen himi-humi lenni, de nagyon nem sikerül neki. És igazából most nem akarom megbántani, tehát de ez a videó értitek? Na de igazából ennyi lett volna mára, úgyhogy ha tetszett, akkor lájkold és iratkozz fel, és Zekkem színek, köszönöm, hogy ugye kicsit bepromozott, úgymond, és rá is iratkozzatok fel, ha még nem vagytok, nem tudom, és vele is érkezik majd videó, szerintem, mert csináltunk néhányat, és tudom, hogy elég régen nem volt videó, ezért bocsánat, de hát suli, meg egyéb dolgok. Na de ennyi lett volna mára, én Matthew voltam, sziasztok!